A séta olyasmi, amit az emberré válásunk óta csinálunk. Ösztönös, bennünk rejlik, és valami olyasmi, amit anélkül csinálunk, hogy gondolkodnunk kellene rajta. Hihetetlenül kényelmes, lehetővé teszi számunkra, hogy rövid vagy akár nagyobb távolságokra eljussunk. Még a modern világban is, autók, vonatok és repülőgépek korában is, továbbra is ez az alapvető helyzetváltoztatási módunk. A séta szinte minden szervünket befolyásolja, valójában nélkülözhetetlen az egészségünkhöz, és mégis gyakran figyelmen kívül hagyjuk. Testünk nagy része ízületekből, izmokból és idegrendszerből áll. Ezek mindegyike mozgást igényel az egészséges állapot fenntartásához, és ezt a gyaloglásból megkapjuk. Ma megismertetem veletek a séta, a gyaloglás 5 meglepő egészségügyi előnyét, és a végén kitérünk arra is, hogy mennyit kell naponta sétálni a legkedvezőbb eredmény eléréséhez. Mielőtt belekezdünk, köszönetet mondok az Ormos Intézetnek, mely az egyik legjobban felszerelt magánorvosi intézet az országban. Az Ormos Intézet elérhetősége a videó alatti leírásban megtalálható. A múltkori mérleges videó után gondolkodtam, hogy a sok üléssel járó napomat hogyan lehetne egészségesebbé tenni. Mivel a súlyom az nem változik, hiába eszek termelői friss árut a piacról, rengeteget ülök a videók miatt. A megoldás kézenfekvő, gyerünk ki a szabadba sétálni. Hát persze, amikor ilyen időjárás van, alig tudok itt kijönni a ház elé, mert úgy zuhog az eső, akkor persze nem nagyon lehet menni futkosni, meg sétálni, meg járni, meg 10 000 lépés, vagy akárhány, úgyhogy nem mindig sikerül. Elállt az eső. Amikor aztán végre eláll az eső, akkor gyakran ki is süt a nap, el lehet indulni. Veszünk egy kis pénzt a bankszámláról. Pedig megnézzük, hogy milyen hatással van ez a gyaloglás, sétálás a gerincoszlopra. Az első olyan tényező, amire nagyon jó hatású a séta, az a gerinc. Nem is gondolnánk. Testünkben több mint 350 izület van, és csak a gerincünkben van ebből 100. Ahogy az izmokat, az izületeket is mozgatni kell, hogy egészséges állapotban maradjanak. Egy 2018-ban készült tanulmány kimutatta az izületi degeneráció megnövekedését mozgásszegény szituációban. Különösen a gerinc korongjain, amit a köznyelv porckorongnak nevez. A korongok középpontjában nincs vérellátás. Miért fontos ez? Azért, mert ezeknek a lemezeknek a tápanyagokat a korongok külső oldaláról a középpontjába kell szívniuk, hogy egészségesek maradjanak. Ez pedig csak mozgással lehetséges. Például olyan tevékenységekkel, mint a gyaloglás. Ezért a séta elengedhetetlen az egészséges gerinc fenntartásához. Egy másik tanulmány kimutatta, hogy azok, akik gyakori, mérsékelt testmozgást végeztek, sokkal kevésbé szenvedtek hátfájdalmaktól. Hát jó kimozdulni, még így esős évszakban is, de van, amikor egyfolytában esik, ilyen egy héten keresztül nem lehet kimenni, és akkor az ember kezd meg később úgy lepukkanni szellemileg is. Nem mondom, hogy depressziós lennék, de hát még az is elképzelhető. Olyan erre van valami jó hatása a sétának. A második ilyen, amire nem is gondolnánk, hogy jó erre a séta, az a mentális egészség. A mentálhigiénés kérdések sajnos társadalmunkban egyre inkább fő kérdéssé válnak, és egyre fiatalabb embereknél. A séta egy
természetes felszabadulás érzését okozza, amelyet az endorfinnak nevezett morfin-szerű anyag hoz létre. Ez a hormon az agyunkban termelődik például fizikai aktivitás hatására, és szokták hívni boldogsághormonnak is, hát persze a dopaminnal meg a szerotoninnal együtt. A rendszeres fizikai tevékenységet folytatók jobban érzik magukat emiatt, és valószínű, hogy boldogabbak is. Ez magyarázza a futók által komoly erőfeszítés után néha tapasztalt úgynevezett futó eufóriát is. Ez persze nem jön létre akkor, hogyha a parkba kimegyünk sétálni. A séta növelheti az úgynevezett növekedési faktor szintjét is, amely elősegíti az idegsejtek növekedését és új kapcsolatok létrehozását az agyban. Az úgynevezett hippokampusz az agyon belül egy olyan terület, amely felelős a memóriáért és az érzelmi szabályozásért. A hippokampusz aktivitása szintén nő a fizikai tevékenységek során. Azt mondják, hogy az agy ezen része kisebb a depresszióban és a szorongásban szenvedők körében, tehát fizikailag kisebb méretű. Ami jelzi, hogy ez a terület fontos a mentális egészség szempontjából. Aztán egy 2013-ban végzett tanulmány összefüggést mutatott az alacsony intenzitású testmozgás, ilyen például a séta, és az alacsony depresszió előfordulás között. Ehhez hetente legalább 150 perc nem intenzív mozgás kellett, ugye például gyaloglás. Hogyan befolyásolja a napi séta a memóriánkat és a végrehajtó funkcióinkat? Egyes kutatók szerint a lépésszám és a kognitív teljesítmény közötti kapcsolat fennáll, összefüggést találtak a több lépésszám és a jobb figyelmi funkció, a nyelvkészség javulása és a memória között. Sajnos ez a tanulmány nem tette közzé a résztvevők napi lépéseinek a számát, de amit tettek, az körülbelül 10-20 ezer lépés között volt. Ugye 10 000 lépés kéne csak. Elég sok motorbicikli megy itt, ami valószínűleg nem a legjobb a légzésre, ugye? Mert a kipufogó gázok és hasonlók, a ricsajról nem is beszélve. De amúgy a séta, a gyaloglás az kiváló hatással van a légzésre és a keringésre is. A harmadik ilyen funkció, amit nagyon jól támogat a gyenge intenzitású mozgás, tehát a séta, ez a keringési és légzés funkció. Ugye a séta az megnövekedett munkát igényel a szívtől, hogy az több vért pumpáljon a testbe, különösen az izmokhoz. A megnövekedett keringési volumen pedig a légzési sebesség növelését igényli, hogy a vér több oxigént juttasson az izmokba. A szívnek és a tüdőnek szintén használ a fokozott terhelés ahhoz, hogy egészséges maradjon. Egy 2013-as tanulmány kimutatta, hogy az úgynevezett Nordic Running, tehát az északi gyaloglás nevű sport, hogyan gyakorol kedvező hatást a nyugalmi pulzusra, a vérnyomásra, a testmozgás képességére, az oxigénfogyasztásra és az életminőségre különböző betegségben szenvedő betegek esetében. Ez az a fajta gyaloglás, amit ugye két bottal a kézben folytatnak, olyasmi, mint ez a sífutás, vagy micsoda, de csak sét a bottal. Azért nyilván a hatásba közrejátszik az, hogy a karok is folyamatosan mozognak a botok miatt. Hát nyilván, hogyha étkezés után az ember csinál bármifajta sportot, mozgást, az hatással van a metabolizmusra, az anyagcserére is. Hát miért volna a séta kivétel? Nézzük meg, mit tud a séta az anyagcserével, a vércukorszinttel csinálni. A következő, szinte már várható ilyen helyzet, amikor jó lehet a séta, ugye ez a vércukorszint. Szintén 2013-as az a tanulmány, amelyik kimutatta, hogy az étkezés utáni séta hogyan segíti a vércukorszint problémákkal küzdő idős emberek vércukorjának megfelelő szinten tartását.
Ez valószínűleg annak köszönhető, hogy megnövekedett cukorigénye van az izmoknak, valamint a szívnek és a tüdőnek, miközben gyalogunk. Ennek a hatásai a séta befejeztével még órákon keresztül megmaradnak. Egészen fura szerzeteket lehet látni útközben. Nem tudom, az micsoda ott mögöttem, de elég félelmetesnek néz ki. Természetesen nem maradhat ki az immunrendszer sem. Csodák csodájára a séta úgy tűnik, hogy arra is hatással van. Nézzük meg, milyen hatása van. A következő ilyen, az 5., az pedig az immunrendszer, melyet szintén segít a séta. Milyen fura, de így van. A séta az immunsejtek felszabadulását indukálja. Egy 2011-es tanulmányban azt lehetett látni, hogy a felső légúti fertőzések 43%-kal kevésbé fordultak elő azokban, akik hetente több mint 5 napot gyalogoltak. Nyilván nem folyamatosan, de a héten 5 nap kimentek gyalogolni, azokhoz képest, akik csak üldögéltek. Ez határozottan azt mutatja, hogy a séta nagy hatással van az immunrendszerre, növelve annak funkcióját, hogy segítsen a betegség jobb leküzdésében. Egy japán tanulmány azt vizsgálta, hogy a napi 1 órás séta javította a tüdőgyulladással kapcsolatos eredményeket 65 évesnél idősebb felnőtteknél. Megállapították a japán kutatók, hogy napi 1 órán át sétálva jelentősen csökkent az a rizikó, hogy a 65 évesnél idősebb felnőtteknél halálos legyen a tüdőgyulladás kimenetele. Olyan eleget mentem ma? Mennyit kell menni egy nap ahhoz, hogy használjon valamit? Ugye meglátjuk. Szükség van napi 10 000 lépésre, hogy Kóbor János mondta? Hát néhányan azt mondják, hogy csak 5000 lépésre van szükség. De mit mondanak a klinikai vizsgálatok erről? Az Amerikai Szívtársaság heti 150 perces mérsékelt intenzitású testmozgást, vagy hetente 75 perces erőteljes intenzitású testmozgást javasol. Ugye, tehát hetente 150 perc. Ez kibírható, nem olyan sok. Na de mit jelent ez még? Megpróbáljuk ezt leegyszerűsíteni? Hány lépés ez naponta? Hát nyilván nem lep meg senkit, ha kiderül, hogy minél több lépést tesz valaki egy nap alatt, annál tovább fog élni. De mi van a minimális számú lépés a halálozás csökkentéséhez? Nos, itt egy tanulmány, amelyben 17 000 nőt vizsgáltak meg, és elemezték, hogy a lépésszámuk köthető a halálozáshoz. Megállapították a kutatók, hogy azok között a nők között, akik napi 4400 lépést tettek, szignifikánsan alacsonyabb volt a halálozási arány, mint azok között, akik csak 2700 lépést teljesítettek naponta. Most minden további 1000 lépés tovább csökkentette a halálozást, míg az előny megállt 7500 lépésnél. Egy másik tanulmányban a kutatók viszont arra a következtetésre jutottak, hogy közvetlen kapcsolat van a lépések száma és a halálozás között. Ez a tanulmány azt mutatta, hogy kedvező hatások akár napi 12 000 lépésig fokozatosan nőnek. De mi a helyzet a sebességgel, amellyel ugye sétálunk? Számít ez? Ugye mindkét tanulmány, amit említettem, gyorsulásmérőt használt annak megállapítására, hogy a gyorsabb sétálás további előnyökkel jár a lassabb sétáláshoz. És azt találták, hogy nincs kapcsolat a sétálási intenzitás, tehát a sebesség, a gyorsabb járás és a halálozás között. Arra a következtetésre jutottak tehát, hogy aki megteszi a kellő számú lépést, az megkapja az előnyt a halálozás csökkenésében. Tehát nem kell rohanni. Szépen lassan lehet sétálni, csak elegendő hosszan kell. Megállapíthatjuk tehát, hogy 7500-tól 10 000 lépés kell csak, ahogy az Omega is énekelte évtizedekkel ezelőtt. Erre könnyű emlékezni. De ez mégis mennyi? Egy órás séta a legtöbb ember számára kb. 7000 lépéssel jár, tehát 1,5 óra séta pont jó. Nem kell rohanni. Na most legyen-e olyan eszköz, amely segít a lépések nyomon követésében? Hát szerencsére van már ilyen, szinte minden okos telefonra letölthető ilyen applikáció ingyen, vagy lehet, hogy eleve rajta is van a telefonon. Amiért érdemes ilyen applikációt nézni,
a lépésszámokat, hogy mennyit tettünk meg aznap. Ez amiatt van, hogy ha van visszajelzés, akkor többre vagyunk képesek, motivál az elért eredmény, és erre tudományos vizsgálat is készült. Na tehát gyerünk sétálni, ingyen van. Ne a milliárdos kapszulárosok zsebét tömjed, indulás helyett kifele a parkba, Dunapartra, akárhova jobban jársz. A megsporolt pénzzel pedig találd meg a Patreon közösségi támogatói oldalamat, mivel megint egy ingyenes, ám de igen hatásos módszert mutattam. Jó ét!